Sziasztok kedves Star Wars rajongók, üdvözlök mindenkit az Akadémián. Kezdjünk hát akkor bele a sokatok által nagyon várt bolygók sorozatba is. Hamarosan a közösségi fülön egy szavazást is kaptok majd, melyben ti választhatjátok ki a következő ilyen bemutatásra kerülő planétát. Mindenképp örömmel tölt el a tudat, hogy eljutott idáig a csatorna. Ezért pedig most csak annyit szeretnék veletek közölni, hogy köszönöm. Tudom, mostanában nincs annyi videó, és bizony sok beígért dolog sincs még elkészítve. Ennek az az oka, hogy a jelenlegi munka, amit végzek, valamint a megmaradt szabadidő aránya egy csöppet rosszabb az eddigieknél. De igyekszem foglalkozni veletek és a csatornával is, amennyit csak tudok. De ne is húzzuk az időt ezzel. Tényleg csak a köszönetemet szerettem volna kifejezni mindenkinek, aki követi a csatornát. Szóval, húzzuk fel azt a búvárruhát és irány, ez a hatalmas óceán, melyet Kamino-nak hívnak. A Kamino viharos vízivilága a vadűr peremén lévő Kamino nevű öreg csillag körül keringő 13 planétából az 5-ként foglalt helyet. A rendszert pedig csak nemes egyszerűséggel Kamino rendszernek hívták, mely a Rishi-köd és a galaxis főségje közt helyezkedett el, nagyjából 70 000 fényévnyire a galaxis közepétől nyugatra. Ennek az óceánnal borított óriásnak 3 holdja volt, a Korasa és még 2 másik ismeretlen nevű. Magát a bolygót egy az olvat magot körülölelő sziklás, szilárd köpeny alkotta, ezt pedig az évezredek alatt bekövetkezett éghajlati változások hatására végül egy darab hatalmas, összefüggő óceán borította be. Igaz, egykoron még voltak magasabb sziklás hegycsúcsok, amik szigetekként emelkedtek ki a vízfelszín fölé, azonban a heves időjárási viszonyok lassan legyarulták mindet, így végül a planéta felszínét 100%-ban már csak a víz borította. Így lehet az is, hogy végül aztán csak egy darab hatalmas 19.270 km átmérőjű óceánként funkcionált tovább. Maga a bolygó egyébként 463 nap alatt kerüli meg a csillagját, a saját tengelyén pedig 27 standard óra alatt fordul át. A légköre egyes típusú, tehát minden segédeszköz nélkül belélegezhető egy ember, vagy egyéb hasonló felépítésű humanoid számára. A felszínén tapasztalható gravitációs erő is egy alapszinten van. Az ideérkezők nem tapasztalhatnak különösebben nagy eltérést egy alap gravitációs kőzetbolygóhoz képest. Élővilágát tekintve viszonylag színesnek mondható egy bolygónyi óceánhoz képest. Az uralkodó faj az értelmes kaminoiak voltak. Ezen túl pedig a főbb állatfajon megtalálható volt az Aiva, mely lény amúgy a Naboo őshonos, feltételezhetően a klónozók terjesztették el a Kaminón, mivel a lények hátán is közlekedtek elég sokszor. Ezen túl viszont számtalan vízi állat, halak, óriás emlőzsök és egyéb érdekes lények úszkáltak a víz alatt. A planéta lakossága úgy nagyjából 1 milliárd fő volt, mely számba csak a kaminóiakat számolták bele. A bevándorló embereket és szulusztániakat viszont nem. A főbb városaik, amik szerepet kaptak, azok a következők voltak. Tipoka város, mely a Kamino fővárosa volt ugye. Timira város, ahol a legendák szerint Galen Mareket is klónozták. Valamint Deren város, mely az egyik legöregebb volt a planétán. Állítólag az alapjai már az áradás előtt is léteztek. A népvezetéséért pedig az uralkodó tanács felelt, melynek a miniszterelnöke a klónok háborúja alatt Lama Su volt. A planéta vizes mivolta miatt a főbb importcikkek az élelmiszer, valamint a szolga és kisegítő droidok voltak. Ezzel szemben viszont az exportjuk igen széles körű volt. Ugye a legismertebb, árucikkük az a klónok és a klónozás technológiájuk volt. Ezen túl technikai fejlettségük által mindenféle hadászati eszközöket értékesítettek. Ilyenek voltak például az álcázó berendezések, fegyverek, páncélok és egyéb felszerelések sokasága. Továbbá egy dolog volt még ott, ami nekik nagyon sok volt, ez pedig a hal. Ebből több millió tonnát szállítottak exportra évente. Maga a bolygó a kaminói faj fennhatósága alá tartozott. Ők pedig a köztársaságba voltak belépve. Ebből következik egyébként, hogy egyre érdekesebb, hogy alig ismerte fel őket valaki a Coruscanton az előzmény trilógiában. Na, de nem kell mindenem fennakadni, haladjunk tovább. A köztársaság bukása után értelemszerűen a birodalom kezére kerültek, mely ellen ugye fel is lázadtak. Ezeket az eseményeket követően a Zan konzorcium, az új köztársaság és a Galaktikus Szövetség tagjai is voltak. Ugye ezekből csak az új köztársaság kánon, viszont az nem egészen biztos, hogy a kánon szerint valójában a Kamino tagja volt-e ennek az új köztársaságnak. Főbb látványosságokról szeretnék még pár szót említeni,
aztán pedig majd a történelmét szeretném megvizsgálni kicsit. Tehát a főbb látványosságai: Baran Wu. Ez a planéta déli féltekén található óriási klónozó telep volt. Itt készültek el az első generációs klónok, majd később a második generációsok egy jó része is. Sudes. Szintén egy déli féltekén lévő klónozó telep, a második generációs klónok másik része itt lett kitenyésztve. A Sleazy Canyon. Egy felszíni látványosság volt, melyet a nagy áradásnál ellepett a víz, ugye. A filmek idejére már 10.000 méter mélyen volt csak megtalálható. A Tal An repedések. Egy geológiai törésvonal volt lényegében Deren város és annak a régi romjai környékén, persze szintén víz alatt. A Glacreatia egy kontinentális lemez volt, melyet szintén ellepett a víz a nagy áradáskor. Ezt a filmek idején 3000 méternyi víz vette. És akkor végül a Razorál zátonyok. Ezek mesterségesen legyártott zátonyok voltak, melyek szintén Deren város környékén pihentek a víz alatt. Tehát, akkor nézzük a történelmüket. Nagyjából 19 000 évvel Yavin előtt egy drámai klímaváltozás ment végbe az akkor még szilárd felszínnel is rendelkező Kamino világán. A planéta hatalmas gleccserei pár száz év alatt felolvadtak. Ennek hatására pedig az egész bolygót elárasztotta a víz. Ezt hatalmas, heves viharok követték, melyek végül legyalultak minden talpalatnyi szárazföldet a bolygón, ami kilógott. A kivételes tulajdonságaiknak köszönhetően a kaminóiak túlélték a nagy özönvizet, ami elöntötte a bolygójuk felszínét, de a fajuk a kihalás szélére került. Így a klónozáshoz nyúltak, valamint új felszíni városokat kezdtek építeni. Történelmük során a Kamino helyzetének és úgy lényegében a létezésének tudása is nagyon kevés személynek adatott meg. Yavin előtt 4500-ig pedig még a köztársaság sem tudott a létezésükről, csak maximum néhány Jedi lovag. Yavin előtt 3996-ban az oszuszi pusztítások után, vagyis hogy azok következtében Deren város romjai közt temérdek műkincset rejtett el Qual Sneak, a Dellatian Jedi mester. Nem sokkal később, a Jedi polgárháborút követően a kaminói kiberfegyverhegyeket galaxis szerte használták, bár a legtöbb használó tagadta, hogy honnan is származnak. Lényegében a Kamino és maga a kaminói faj egy igazi túlélő volt. Számtalan háborút, hatalmas természeti csapást és még meg annyi mindent átvételtek a klónok háborújáig. Yavin előtt 32-ben Sifo Dyas megegyezett a kaminóiakkal egy klónsereg felállításában. Darth Tyrannus, azaz Dooku gróf pedig mestere Sidious parancsára megölte a barátját, Sifo Dyast, hogy titokban tartsa a hadsereg felállítását és a gonosz terveiket a Jedik és a köztársaság előtt. Dooku ezt követően felbérelte Jango Fettet, hogy mintaalanyként szolgáljon a klónoknak. Jango belement azzal a feltétellel, hogy a kaminóiak egy nyers klónt adnak majd neki, a fiát, Boba Fettet. Yavin előtt 22-ben Obi-Wan Kenobi a Kaminóra érkezett, amikor Padmé Amidala merénylete után nyomozott egy karnyíl nyomán. Ugye itt járunk az epizód 2 eseményének az idején. Ezzel a nyíllal ölte meg Jango Zam Wesselt, mielőtt az értékes adatokat adott volna ki Kenobi mesternek. Később ugye Dexter Jester felismerte a pengét és a Kaminóra irányította a barátját, Obi-Wan Kenobit. Ezt követően alig pár órával, vagy maximum 1-2 nappal később Yoda érkezett ide, hogy megvizsgálja a klónsereget. Azonban a geonózisi események vonzatában nem volt más lehetősége, mint alkalmazni a klónsereget, mint a köztársaság fegyvere. Kitört a klónok háborúja, és sötétség vetült az egész galaxisra. Jóval később járunk már. A galaktikus birodalom megszületését követően a Kamino birodalmi irányítás alá került, ugye, mint azt már említettem is. Egy kis számú kaminói csoport, akik nem nézték jó szemmel a birodalmat az otthonukban, elkezdtek egy új szakasznyi klónt kinevelni, hogy harcoljanak az elnyomók ellen. Ezek voltak ugye a Rail osztályú árkharcosok. A lázadást ugyan Boba Fett vezetésével végül a 501-es légió leverte, de az esemény később a klónok lázadásaként vált ismerté. Egy üzlet által aztán jóval később a Zan konzorcium is megtelepedett itt a Kaminón, bár igaz nem sokáig, és végül visszahelyezték erőiket a Rylotra. A legendák szerint az új köztársaság idejére, tehát a birodalom bukása utáni időkre, a Kamino független lett. Viszont Taun V bosszút kívánt állni a mandalóriakon, amiért azok a klónok háborúja idején megtámadták az otthonát. Felbérelte Boba Fettet, hogy öljön meg egy mandalórit, Fensisát, aki az utolsó élő személy volt a régi második kaminói csatában az otthonára támadókból. És nagyjából ennyi lenne a Kamino ismert történelme. Persze szokás szerint rengeteg a vakfolt és a hiányosság, de majd apránként mindent pótolunk. Lesz majd videó a kaminói fajról, hogy pontosan hogyan is élhették túl az áradást. De igazából ennek nem sok köze van a bolygóhoz magához.
Tehát ezért nem is került bele ebbe a videóba. Na meg majd biztosan fogunk még beszélni a kaminói csatákról is egy-egy videó keretében, szóval lesz még tartalom innen is bőven. És akkor így a végére egy kis apróság, ami sokakat zavarhatott. Oké, tudom, hogy nincs sok bizonyíték rá, hogy milyen hatással is van egy eltérő gravitációs mezőben való élet hosszú távon a szervezetre, de ettől vonatkoztassunk most el. És persze tudom, hogy vannak mikrogravitációs környezetben végzett kísérletek az élettel kapcsolatosan, de az ugye már megint egy más történet. Tehát annyit szeretnék lényegében közölni, hogy nem szabad túlzottan keverni a kitalált világokat, főleg a Star Wars világát a valósággal. Remélem, hogy ennek tükrében mindenki képes értékelni ezt a fantasztikus, vízzel borított világot. Ugyan nem tudom, hogy nektek a kedvenceitek közt van-e ez a planéta, de számomra egy igazi különlegesség. Majd azért kérlek, írd le egy komment formájában, hogy te mit is gondolsz erről a helyről, valamint, hogy neked melyik a kedvenc bolygód a Star Wars világából. Köszönöm, hogy velem tartottatok, ne felejtsetek el nyomni egy lájkot, meg a többi ilyen dolog, tudjátok ti ezt már nélkülem is. Szóval, az erő legyen veletek, sziasztok!